Nagy Magdolna vagyok, a Hello Future Kft. Cégvezetője. Cégünk intelligens technológiákkal foglalkozik, projektjeinket a tervezéstől a kivitelezésig vállaljuk. Életem egyik legjobb döntése volt, hogy vállalkozóvá váltam, és olyan tevékenységet választottam, ami jövőben mutató és imádom. Az első személyes találkozó lehetőséget ad, hogy egy kicsit közelebbről megismerkedjünk az intelligens technológiával, és a bemutató terem is lehetőséget ad arra, hogy ezen eszközöket kipróbálhassuk. Rendszereink telepíthetjük új és meglévő ingatlanoknál, itt történik a technológia kiválasztása is, amely lehet vezetékes vagy vezeték nélküli. Az épületek lehetnek magánlakások, irodaházak és csarnokok. Fontos, hogy rendszerben gondolkodunk, tehát minden funkció összekapcsolható, ezáltal lehetőségünk van egy tökéletes intelligens épületet létrehozni. Ez a családi ház még a tervezéses időszakba került hozzánk, ami lehetőséget adott a változtatásokra, azáltal, hogy így a lehető legjobb intelligens épületet hozzuk ki a tervekből. Az sem utolsó szempont, hogy ezek a munkálatok hosszú távra készülnek, tehát fontos, hogy a karbantartás és esetleges javítások felügyelete megoldható legyen. Ennél a családi háznál beszélünk világítási vezérlésre, ami lehetőséget ad nekünk, hogy nem csak világítási köröket kapcsolunk, hanem világítási képeket program segítségével, valamint csökkentjük a műszaki tartalmat, tehát kevesebb kapcsoló kerül kialakítására, hiszen lehetőségünk van 5 pontos kapcsoló elhelyezésére az épületen belül, ami gyakorlatilag méri a hőmérsékletet, páratartalmat. Ez segítséget nyújt ugyanennél az épületnél például a teljes gépészet vezérlésére, ami jelen esetben fűtés, hűtés, szellőztetésről beszélünk. Tehát ezen mért adatok alapján történik az automatizálása. Gyakorlatilag külső beavatkozás nélkül optimálisan, hatékonyan fűtjük, vagyis esetlegesen hűtjük az épületet. A gépészeti rendszer vezérlésének hatékonyságát növeli az árnyékolók integrálása, amely jelen esetben megtörtént. Tehát ez azt jelenti, hogy nem csak az applikáción keresztül vagy manuálisan történik az árnyékolók mozgatása, hanem a fűtési rendszer támogatva automatikusan is mozgatjuk. Képítésre került a biztonságtechnika, ami lehetővé teszi a megrendelő számára a távfelügyeletet. Ezt a gyakorlatban úgy kell elképzelnünk, hogy normál esetben, amikor a riasztás megtörténik, akkor elmaradnak azok a mozdulatok, hogy visszamegyek, mert nem kapcsoltam le a lámpát, nem húztam le a redőnyt, nem vettem le a fűtést. Ezek gyakorlatilag a riasztás aktiválásával megtörténnek, tehát biztosan elhagyhatom az épületet. Természetesen nem kell itt megállnunk, integrálható az elektromos autótöltő, vagy akár a napelemrendszer. Gyakorlatilag, ami a villamos hálózat része, az a mi rendszerünk részét is képezheti. Amennyiben megismernéd a Hello Future életérzést, vagy kíváncsi lennél, hogy milyen lehet egy 21. századi épületben élni vagy dolgozni, keresd minket bizalommal!